Üdvözlök mindenkit, az én nevem Avicii. Fel szeretné hívni mindenkinek a figyelmét, hogy szombaton 5 órától lesz az MPL második szezonjának a koreai futama. És figyeljük a gyorskört. Itt egy nagyon nehéz végtávja. Meg is csúszik a hátulja a Mercinek. Mindjárt jön a második DRS zóna. Igen, hát itt egy jó előzési pont. Elnézést a laggér. Igen, jön a második szektor. A ligába pedig most Lotus 3 ponttal vezet, mögött Avicii, és Avicii mögött pedig Kalifornia, azaz Hevesi Gábor. Hát most már minden pálya nagyon fontos lesz, meg az eredmények is, hiszen már mindjárt közeledünk a szezonnak a végéhez, és így nagyon kielezett a csata. Tavaly itt rontotta el Bárnit, állandóan lecsúszott. És az is kérdés, hogy vajon Avicii meg tudja szerezni itt a győzelmet, hiszen tavaly itt nyert. Pedig azt nagyon sokat gyakorolt erre a pályára. És akkor is Payne-nel, vagyis Szabó Sándorra kellett csatázni a nagyot. De végül meglett. Köszönöm a figyelmet!